Nézzük is meg, mi ez a technológia, amiről mi fogunk beszélni. Ez egy egyedülálló ultrahangcsip, a fogkefe fejébe van behelyezve. Ez 2032-ig a világon mindenhol szabadalmaztatott termék, ezt nem másolhatja le senki, mert védett termék. Percenként 96 milliót rezeg, mint már mondtam, és közvetlenül a fogkefe fejben hozzák létre. Ez egy hanghullám tulajdonképpen, amit létrehoznak, tehát nem egy elektromágneses rezgésről beszélünk, hanem egy hangról beszélünk, és ezt a hangot továbbítják a kefének a sörtéi, hogy közelebb kerüljenek a foghoz, vagy az ínyhez, amit éppen tisztítunk. Dörzsölésmentesen tudjuk így a fogainkat tisztítani, és néhány kezelés után már meglepően kezd kifehéredni, hiszen ezek az üllepédek, ezek a színezékek, amit lerakódnak a fogra, akár ételszínezékek is, vagy kávé, a dohányzás, ez mind sárgítja a fogakat. Az ultrahanggal ezeket a színezékeket le tudjuk szedni, a zománc eredeti színe fog megjelenni már néhány kezelés után is. Sokkal simább felületet tudunk létrehozni, hiszen a hagyományos fogmosással, bármilyen fogkefével is csináltuk, olyan fogkrémeket használunk, amiben csiszolóporok vannak, és ezek a csiszolóporok kisebb-nagyobb mértékben a zománcot meg tudják támadni, nem lesz olyan szép, sima felülete a zománcnak, hiszen a csiszolópor a zománcot is meg tudja sérteni, nem csak a szennyeződés szedi le a fogainkról. Nem beszélünk arról, hogy tulajdonképpen a fogkefével nem férünk mindenhova oda, a két fog között se tudunk vele, akkor ugye jönnek a különböző megoldások, különböző alakúak, hosszabb sörtével, kevesebb sörtével, de tökéletes megoldás senki nem tud igazából. Az Emident ultrahangos fogkefénél pedig mindenhol ki tudjuk mechanikusan is tisztítani, ahova a fogkrémbe jut, hiszen az ultrahangtól maga a fogkrémben mikrobuborékok képződnek, és ezek a mikrobuborékok, mikor fölrobbannak, akkor egy vákuumot hoznak létre, és ez a vákuum a fogzománcról teljesen leszedi a lepedéket. Éppen ezért ezekben a fogkrémekben nincsenek csiszolóporok, és ezeknek a csiszolóporoknak van egy értékük, ez az RDA érték, az Emident fogkrémjeibe pedig az RDA érték 0. Néhány fogkrémben minél magasabb a RDA érték, annál jobban dicsérik, hogy milyen jó fehérít, csak azzal nem számítanak, hogy tulajdonképpen a fogzománc vastagságát megsértik, sőt a felületét, amire könnyebben rá tud rakodni bizonyos szennyeződés, vagy akár baktérium is.